Sziasztok! Sziasztok! Mikrotik megint egy új terméket rakott a piacra, amiből még nem nagyon volt hasonló sem. Ez pedig a Sato szériának egy olyan verziója, ami nem tartalmaz LTE rádiórészt, csak a Wi-Fi megoldást és a LAN-okat. Ezt a advanced usereknek tervezte a Mikrotik. Nézzük meg, mit tartalmaz a doboz. Szokásos Mikrotik csomagolás. A Satónak a kis jól ismert kialakítása. Igen. Ugye most ezért kaptuk. Tápegység és kiegészítők. Integrált antennákkal. Miben másabb ez egy másik Satóhoz képest első ránézésre? Ebben a verzióban is integrált antennákat kapunk. Legtöbb Satónál vagy beépített antennát kapunk, vagy esetleg a 5G AX esetében szintén megkapjuk az integrált antennát, de ugye 4-et kapunk, mert ott kap 2 külső antennát a modem is. De amúgy alapvetően maga a külső ház az teljesen ugyanaz, mint a többi Satónál, már jó kis megszokott fehér-fekete álló topológiával. Ugyanúgy megkapjuk a 5 darab portot, ebben az esetben bár igaz, hogy azt mondja a Mikrotik, hogy advanced usereknek készítette az eszközt, de nem kapunk 2,5 G-s betápra lehetőséget, kapjuk az 5 darab gigás portot, kapunk egy DC tápcsatlakozót, egy PoE-autót és egy USB 3.0-ás teljes méretű A foglalatot, ugyanúgy. Meg az antennáknak a kivezetésre szolgáló helyet. Igen, a külső antennába akarjánk ellátni az eszközt. Mégis miben másabb alapvetően a belseje ennek az eszköznek, mert azzal kezdtük, hogy ez a Satókhoz képest nem csak abban különbözik, hogy nem tartalmaz LTE megoldást. Mitől lesz egy advanced, a Mikrotik szerint egy ilyen Sato eszköz? Hát a Satók között, meg szerintem igazából az összes többi ilyen integrált Wi-Fi megoldáshoz képest most kapunk egy új processzort, ez a IPQ 8072-est, mondjuk a régebbi Satókhoz képest a 4019-es, vagy hogyha megnézzük a CAP szériát ott a 6018-as helyett, ennek magasabb az órajele, ugyanúgy 4 magas, és ugyanúgy 1 giga RAM-ot és 128 flash memóriát kapunk mellé, viszont a kiegészítő Wi-Fi-s csippek is újak, mert talán a Mikrotik ilyen integrált eszközében először megkapjuk a 4x4-es lehetőséget AX-ben, ugyanúgy 2x4-en és 5G-n is, most 2x2 helyett ugye ezek már 4x4-es csippek. Mit tud elérni ezzel a 2 gigán vagy 5 gigán a Mikrotik mondása szerint? A Mikrotik mondása szerint ugye megkaptuk most a AX 1800 helyett az AX 3600-as szabványt. Ez azt jelenti, hogy most 2.4-en ugye az eddig megszokott 574 megabit helyett ugye megkapjuk a dupláját, ugye 1052 körül, és ugye a 1800 helyett pedig megkapjuk ugye a 3600-at 5 gigán. 5 gigán. Ez a Sato, ugye advanced usereknek ajánlotta alapvetően a Mikrotik, erősebb Wi-Fi-vel. Hol jöhet még ki ez? Ugye van benne egy erősebb processzor. Az USB-n rá lehet esetleg dobni SSD-t, és ezt mire tudják adott ebből ügyfelek használni, hol tudják ezt eredményként felmutatni? Ugye mivel erősebb processzor van, valószínűleg ugye a file megosztási rész is sokkal ilyen gördülékenyebben megy, hogyha ki tudja használni az USB-nek a lehetőséget, akkor például mondjuk rá lehet dugni egy Winchester-t, vagy egy SSD-t, és akkor lehet használni mondjuk egy ilyen hálózati, egy ilyen egyszerű hálózati megosztásként. De akár ugye... File szerverként alapvetően? Hát alapvetően igen, mondjuk egy ilyen ad hoc file szerverként, hogyha nincsenek nagy igényeink, akkor ez tök jól működhet, vagy abban az esetben például, hogyha mivel kapunk azért rendesen 1 GB RAM-ot, és ha mondjuk ráteszünk egy SSD-t, akkor tudjuk mondjuk virtuális routerben futtatni különböző image-eket, amik jól jöhetnek, például futtathatunk rajta mondjuk akár egy dudét, amivel lehet
hálózat, meg eszközfelügyeletet, ugye nem csak hálózat, szóval igazából bármilyen internetre csatlakoztatott IP-képes eszközt tudunk vele ellenőrizni, akár a kameráinkat, akár a olyan okos otthonos eszközöket, amik SLMP képesek, de akár futtathatunk róla virtuális router image-et, vagy esetleg Pi-hole-t, szóval eléggé széles a lehetőség arra, hogy mire tudjuk használni így, meg ugye ezért számottevően erősebb a processzor is. Remélhetően a Mikrotik ezzel a 4x4-es Wi-Fi-vel a többi eszközébe is megnyitja az utat, hogy ez a 4x4-es Wi-Fi bekerül azokba is, és Wi-Fi szinten elkezdi a sávszélességet növelni. Talán az első lépés ahhoz, hogy ő is Wi-Fi 7 irányba elmozduljon, mert ugye eddig nem nagyon volt ilyen teljesményű eszköz, ami Wi-Fi-be ezt meg tudta volna környéket vagy közelíteni. Igen. És a Wi-Fi 7 azért már több gyártónál megjelent. Itt is valószínűleg ez már rámutat arra, hogy lesz közeleg. Igen. Bár még nincs bejelentve nálunk, hogy ilyen irányú fejlesztés történhet. Ami egyetlen hiányt mondtál, hogy ha ez tényleg egy ilyen szuper routernek nagy teljesményű Wi-Fi-vel van ellátva, miért nincs rajta 2,5 gigás port? Nyilván az ár határozta meg a tudatot, aránylag ez egy jó áru sató eszköz. A Wi-Fi eszközökhöz képest a CAP négyzethez vagy CAP-höz képest drágább, de nagyobb tudással is rendelkezik Wi-Fi szinten. Igen, Wi-Fi szinten, igen. Nyilván kialakított egy lépcsőt, hogy milyen eszközöket kíván termékként eladni a piacon, és ez most a hapok között a nagy testvér. Hát igen, mondjuk. CAP testvér, vagy chat testvér. Chat testvér, igen. Ugye, az érdekes, hogy kétféle ilyen új eszközt adott a Mikrotik, ami ugye eddig még nem volt. Eddig ugye még nem volt olyan satő, amin nincsen modem. Ugye eddig még nem volt olyan CAP, ami meg lett volna modem. Szóval most a helyecserés, igen. Két összfér megjelent a piacon. Biztos, hogy ők látják, hogy ennek hol van piacon a létjogosultsága, melyik részt tudják vele lefedni. Ez a termék szintén elérhető az Access Point kínálatába, folyamatosan rendeljük, és ugyanúgy elérhető a Mikrotiknél is. Használjátok, keresétek meg a piacon a helyét. Sziasztok!